József Attila. Szép nyári este van. Szép nyári este van. Vonatok dübörögve érkeznek, indulnak, gyárak ilyetten vonítanak, kormos tetőket kormoz az este, rikkancsrikolt ívlámpák alatt, kocsik szaladgálnak össze-vissza, villamosok csengetnek nagy körmenetben, transzparensek ordítják, hogy vak vagy, mellék utcákba ballagó falak visszalobogtatják a plakátot, előtted, mögötted, mindenfele, látod, plakátarcú emberek rohannak, és látni, a nagy háztömbök mögött allelujázva, üvöltve, nyögve, káromkodva, lihegve, hidegen, ravaszul, kapkodva, ember lajtorján másznak magosra emberek, s a dühött körutak nyakán kidagadnak az erek, hallani, hogy sikoltanak a néma hivatalnokok, a hazatartó munkások lassú lépéseit, mintha öreg bölcsek lennének mindannyian, akiknek már semmi dolguk sincs a földön. Hallani zsebtolvajok csukóinak puha forgását, és odábról csámcsogását egy parasztnak, aki szomszédja kaszálójából épp most nyúz le egy jó darabot. Hallok mindent, aki hallgatok. Koldus csontokban nyöszörög a szú, körül szimatolnak asszonyok, de én nagyon messziről jöttem. Kiülök szíves küszöböm elé, és hallgatok. Szép nyári este van.